Ezüst vasárnap, advent harmadik vasárnapja. Ilyenkor mindenki igyekszik készülődni az ünnepekre. Már nálunk nagyok a gyerekek, úgyhogy mi már nem nagyon ajándékozunk. Most saját részre válogatok fenyőfadíszeket, hogy tudjak egy picit újítani színben. Vannak, akik ilyenkor már az elálló sütiket készítik, vannak, akik a nagy takarítást kezdik el, és nagyon sokan indulnak az üzletekbe a karácsonyi ajándékokat, vagy a karácsonyi menü hozzávalóit beszerezni. Beugrottam körülnézni, hát amit úgy megláttok, hogy számomra érdekes mondjuk, azt... Karácsonyfadíszt szeretne? Hát azt igen, azt néztem itt most. De ugye egyáltalán mindent mondjuk... Hát szép, minden szép. Emiatt az ezüst vasárnap nyitvatartó üzleteket érezhetően többen keresik fel. Vannak, akik még csak nézelődnek, de vannak, akik ilyenkorra időzítik a nagyobb kiadásokat. Van összeghatár is, persze, ezt már előre megbeszéljük, hogy körülbelül mennyiért, és akkor utána jön az, hogy ennyi keretből mit lehet megoldani.